Sziasztok, én Markó Rebeka vagyok, és elérkeztünk a következő videómhoz végre valahára. Körülbelül 200 év telt el a legutolsó és a mostani videó között, de nem ez számít, itt vagyok. Biztosan láttátok, ha nem láttátok, akkor elmondom, hogy elkezdtük a felújítást, most is folyik, félig befejeztük már, szóval, hogy na mindegy, nagyon bonyolult a dolog, és annyi a lényeg, hogy akinél volt már felújítás, az tudja, hogy nem könnyű, maradjunk annyiba, hogy nem könnyű. De most van egy kis szünet, úgyhogy végre van egy kicsit időm ezzel is foglalkozni, és el tudtam kezdeni újra videózni. Ami miatt a legjobban fájt, hogy nem volt időm erre, az, hogy rengeteg ötletem van, és nagyon sok termék is van itt nálam, amit szeretnék nektek megmutatni. A mostani videót, ahogy láttátok, megint egy ilyen olcsó sminktermék tesztelős videónak szánom, és itt is vannak egyébként nálam a cuccok. Biztosan tudjátok, hogy az ilyen nagyobb bevásárló központoknál kívül ott a shoppingos soron, boltos soron mindig vannak fodrászkellékes boltok, ahol nagyon olcsó sminkeket tudtok venni, és vannak nagyon jó dolgok, például az ádenes rúzsokat is ott lehet kapni, úgyhogy gondoltam, miért ne, próbáljuk ki. Gyorsan megmutatom nektek, hogy miket vettem, és mik lesznek azok, amiket ki fogunk próbálni, és utána hozzá is kezdek, mert nem szeretném túl hosszúra nyújtani ezt a dolgot. Nem túl sok terméket vettem, nyilván ahogy látjátok, az alapomat már megcsináltam, és a szemöldökeimet is. Ami megtetszett, vagy úgy gondoltam, hogy hasznos lehet és működhet, azokat megvettem, és megmutatnám az első dolgot, ami miatt igazából ezt az egész videót kitaláltam, hogy induljon el, és közben egyébként szólnék, hogyha véletlen lilulnának a kezeim, akkor hívjatok nekem mentőt, mert konkrétan megfagyok, nem viccelek, hogy megfagyok. Normál esetben egyébként nem vagyok fázós, de látjátok, hogy most is hosszú jó pulcsiba vagyok, és vannak alkalmak, amikor a kezeim és a lábaim olyan jéghidegek, hogy azt hiszem, hogy letörnek a helyükről, és most is látjátok, dupla zokniba, és a második egy nagyon jó puha vastag zokni. Úgyhogy igen, hogyha egy kicsit sokat fogok mozogni a kezemmel, akkor az azért van, mert összefagyok. De hogy folytassam, ami miatt elindult ez a kis gondolat a fejembe, hogy ezt a videót csináljuk meg, az ez a termék. Nem tudom egyébként, hogy így mennyire látjátok, de iszonyatosan gyönyörűen csillog, nem tudom megfordítani rendesen. A Stilának a folyékony szemhéj festékéhez hasonlít, és meglepően ügyes vagyok, ami miatt nagyon büszke is vagyok magamra, mert nem bontottam ki semmit, se ott, se azóta, hogy megvettem volna. És itt van még egy ilyen kis termék, ami ugyancsak nagyon csillog, és van egy harmadik. Ami pedig ilyen irizálós és fantasztikus. Úgyhogy van ez a három szemhéj festékünk. Hoppá. Ezeket nem tudom, hogy hogy fogjuk úgy kipróbálni, hogy mindent ki is próbáljak, és ne is nézek ki hülyén, de mindegy. Van egy nagyon cuki minike szemhéj festék palettánk, szemhéj púder palettánk. Ebből is megpróbáltam olyat venni, ami ha jó, akkor tényleg használható lesz. Van egy rendes pirosítónk, és van még egy pirosítónk, amit valamiért a boltba sokkal, hát nem tudom, ilyen másféle barnának láttam, nem ilyen pirosasnak, és azt hittem, hogy ez működhet majd nekem kontúrként. Lehet, hogy nem fog működni, ezt így most utólag belátom. Bronzer és highlighter palettácska, egy rúzs, egy szájceruza és egy, mi ez? Tus. Úgyhogy ezek a termékeink vannak, és én azt mondom, hogy kezdjünk el sminkelni, és derítsük ki, hogy ezek működnek-e vagy sem. Megjött a GLS. Nekem hozott valamit? Ó, nem. Oké, visszatávolítottalak titeket egy pillanatra. Hát én olyan hülye vagyok, ezt majdnem elfelejtettem. Mutatnom kell nektek valamit. Megjött a 100 000-es YouTube díjam, és én ezt majdnem elfelejtettem megmutatni nektek. Azóta egyébként
kicsit lehet, hogy kiég, majd próbálok rajta változtatni egy kicsit. Szóval, hogy így látjátok egy kicsit közelebbről, hogy hogy is néz ki a dolog. Azóta, hogy elértem a 100 000-et, szerintem nem is volt videóm, és szeretném elmondani, hogy nagyon-nagyon-nagyon-nagyon szépen köszönöm nektek. Iszonyatosan hálás vagyok, és fantasztikus, tényleg. Tehát nem tudom elégszer elmondani, hogy mennyire köszönöm, hogy támogattok, és hogy néztek, és köszönöm. Tényleg, úgyhogy tegnap hozta meg a futár a díjat, és odaraktuk szépen a Bencéjé mellé, és reggel, amikor felkeltem és kimentem, hogy csináljak magamnak egy kávét, akkor így ránéztem, és az összes videó, az összes történet minden eszembe jut, ami igazából ez alatt a 8 hónap alatt történt, ugyanis kevesebb, mint egy év alatt sikerült elérni a 100 000-et, és nyilván tudom, hogy nagyon sokan mondjátok, hogy Bence miatt és minden miatt, de szerintem, ha nem szeretnétek, és tényleg nem lettek volna olyanok a videók, amiket szerettek megnézni, és nem vagyok szimpatikus, akkor hiába van mellettem bárki, akkor nem fogtok ennyien követni, úgyhogy tényleg nagyon szépen köszönöm. Több mint 8. Mindegy, tök mindegy, hogy hány hónap alatt, nagyon-nagyon szépen köszönöm nektek tényleg, úgyhogy ez most itt lesz mellettem a videó alatt, és szerintem, hogyha sikerül tényleg egy olyan kis videós helyet csinálni most már a házba, ahol én fogok tudni sminkes videókat, meg mindenféle videót csinálni, akkor biztosan fix helye lesz ott. Okay. És ilyet egyébként még nem csináltunk. Szerettem volna ezt kipróbálni, hogy hogy fog nektek tetszeni. Mindig mondjátok, hogy hozzalak közelebb titeket, és még közelebb, de eddig még nem próbáltam ki, úgyhogy most itt van rá az első alkalom, remélem, hogy fog tetszeni, hogyha nem, akkor azt is írjátok meg azért a komment részlegben, ha tetszik azt is, de kezdjünk bele a sminkbe, és hát nem, úristen, teljesen megzavarodtam. Mivel az alapom már kész van, én azt mondom, hogy csináljuk meg a szememet először. Hoppá! Ezektől az applikátoroktól ki vagyok halva, ezeket ne használjátok, mert semmire nem jó, tök mindegy, hogy márkás, vagy ilyen 100 forintos boltból van, nem jó, úgyhogy ne használjátok. Korrektor a szememen. Félig már megszáradt, de még használható lesz alapnak. Úgyhogy az első lépésem az az lesz, hogy ebből a színből fogok tenni a szemem belső sarkába, vagy hát így a belső harmadába inkább talán azt mondanám. Valahogy így, aha. Az ecsetem nem frissen mosott, de nem is koszos. Viszont ebbe semmi nincsen. Megpróbálom egy másik ecsettel, hát ha egy másféle szőr jobban felveszi a pigmenteket. A tükröt meg egyébként sokan kérdeztétek, hogy honnan van. Ez egy Jeffree Star-os tükör. Bizonyos drogériákban Magyarországon is lehet venni egyébként. Egy fajta drogériában. Nem tudom egyébként, hogy csak Pesten, de lehet. Amúgy nem sok különbséget látok. Lehet egy kicsit világosította a szememen, de nem túlságosan veszem észre. Ő lesz a következő színünk. Ez egy elég hideg tónusú smink lesz. Eléggé hullik. Jó, ez viszont nem rossz. Így egyébként, hogy ilyen közel vagytok, nem tudom, hogy mennyire látjátok, de a bőröm valami nevetségesen rossz állapotban van, szörnyű. Kérdés az, hogy miért, én tudom rá a választ. Fantasztikusan jól tudom rá a választ. Nem teljesen sikerült, nem teljesen. Igen, ez a szépítés. Inkább azt mondom, hogy szinte alig tartottam be az allergiáimra vonatkozó diétázást, és ennek mindig megvan a böjtje. Jelenleg ezért ilyen szörnyű állapotú a bőröm, de megpróbálom összekapni magam, és megpróbálok
tényleg 100%-osan odafigyelni, hogy semmi olyat ne egyek, amit nem szabad, és általában olyankor nagyon gyorsan helyreáll, és nem lesznek ilyen szörnyű kis pattanásaim és mindenféle foltom. De hát ez most ilyen, úgyhogy... Oké, így nézünk ki a második... Miért beszélek egyébként többes számba? Úgy csinálom, mintha itt lennétek velem, de... Nyilván ezt mindenki tudja, hogy nem, úgyhogy így nézek ki a második szín után, és árához képest 550 forint volt ez a paletta, ahhoz képest fantasztikusan jó, de azért nem túl sok pigment van benne. Ezt a két színt mindjárt megvariálom egy kicsikét, a szürkésebből teszek még, hogy csináljam, hogy lássátok. Teszek ide a... Hát nem az igazi mélyítővonalammal, mert egy kicsit feljebb viszem a mélyítővonalamat. Nagyon-nagyon rejtett a szemhéjam, és egy kicsit javítani szeretnék a helyzeten. Ez egy kicsit foltos, úgyhogy én itt elsatírozgatom még egy darabig, hogy valahogy kinézzem. Kamerám mennyire tűnik foltosnak? Vajon? Összképileg nem lesz rossz, de nem kifejezetten vagyok odaérte. És az a furcsa, hogy a színek itt másképp néznek ki, mint amikor felviszem a szememre. És egyébként a leírásba, infoboxba ott lesz mindennek az ára és a márkája. Fáj a hátam valamiért. És akkor végül, de nem utolsó sorban, ebből a kis lilásabb szürkés árnyalatból is felveszek egy keveset, és csak a külső sarokra, harmadra koncentrálva felviszem a szemhéjamra. Csak hogy egy kis mélységet adjak itt a... Igen, annak. Az ilyen termékeknél egyébként, vagy az olyan termékeknél, amik ennél sokkal rosszabbul felvihetőek, egyetlen egy kulcs van ahhoz, hogy mégis valami használhatót tudjatok kihozni belőle, a türelem. De tényleg, satírozzatok türelmesen. És egyszer valami ki fog jönni belőle. Az alsó szemhéjamra ebből a világosabb szürkéből teszek először, vagy hát az alsó szempill tövembe. Nagyjából a szempillavonalra koncentrálok, de szépen egy kicsit egyébként el is dolgozom. Valahogy így ilyen jó kis füstösen. Ja, és egyébként egy dolgot szerettem volna nektek még mondani, hogy Bence live-jába feltettem már kérdésnek, hogy én az IKEA-ba összeraktam magamnak az álomgardróbot, de tényleg olyan, hogy minden is van benne. Minden, amit nagyon régóta szerettem volna, és tényleg amikor arról volt szó, hogy gardrób, akkor egy ilyen szekrénysor jutott az eszembe. És lehet, hogy hülye vagyok, de én azt találtam ki, hogy mi lenne, hogyha lelájvolnám. Tehát, hogy a gardrób összeszerelést lájvolnánk. És tudom, hogy más videósok is csináltak már olyat, hogy live-oltak szekrény összeszerelést. De ez most engem nem érdekel, ez az én kis gardróbom. És ja, ez a kérdésem, hogy szeretnétek-e ott lenni, amikor összeszereljük, vagy csak a kész végeredményt szeretnétek majd látni. Igen, ez a kérdésem. És akkor még mielőtt tovább mennénk a szemhéjtusra, megnézzük ezeket, mindegyik 550 forint volt, és a kezemre húzok belőlük swatchot. Itt az első. Egy kicsit pecsi, nagyon darabos, és... nem igazán lehet szépen egyenletesen felvinni. Jaj, kérlek, te legyél jó, hát ebbe bízom komolyan, ez lenne a lényeg. Második. Hát,
igazából ugyanaz. Pedig ez mennyivel szebben néz ki csomagolásban. Úgy néz ki, hogy jobban csillog, de az a baj, hogy ilyenkor mindig belelkesedek, és kitalálom, hogy ez mennyire jó lesz, és aztán mégse. És akkor a harmadik, ugyanolyan applikátora van egyébként mindegyiknek, és amúgy ez a legszebb eskü. Ez egy kicsit ilyen metálosabb. Viszont érzem, ahogy szárad. Nem tudom nektek, melyik tetszik a legjobban, de én most a középsőt fogom kipróbálni, szerintem ehhez a sminkhez az a legjobb, talán. Úgy fogom csinálni, hogy van itt nálam egy kis ecsetke. Elővettem egy ilyen nagyon gagyi ecsetet, amit tényleg arra szoktam használni, hogy csillámot tegyek fel a szemhéjamra. Úgyhogy hát igazából ezt így egy az egyben el fogom tenni. És ezzel pedig megpróbálom egy kicsit eligazgatni, ami, ha jól látom, csak ront a helyzeten. Megpróbálom itt kicsit eldolgozni a széleit. Látjátok, erről beszélek. Eddig felkentem, és ahogy normálisan nézek, semmi nem látszik belőle. De ha ezt felhúznánk egy kicsit, mennyivel jobb lenne? Teszek egy második réteget, csak tényleg ide arra a részre, ami látszik. Igazából, hogyha műszempillát tennék fel, amit ma egyébként nem tervez, akkor szerintem tök szép lehet. Remélem, hogy nem fogok tőle bevörösödni, mert olyan béna szemem van, hogy az összes ilyen csillámos dologtól kikészül, és mintha az egész estét átsírtam volna, úgy néz ki másnap a szemem. Okay, a következő, akkor ez a 640 forintos szemhéjtus. Inimini kis hegyel, vagy hát ilyen filc valamivel. Lássuk, mit tud. Ú, nagyon csúnyán egybeállt. Nagyon-nagyon csúnyán. Ami tetszik a tusba, hogy nagyon rövid a kis filc, ami nekem igazából csak annyit jelent, hogy sokkal kontrollálhatóbb, mintha hosszú lenne. Viszont nem jön olyan szépen belőle, tehát egy kicsit ilyen száraz. Nem tudok vele szép, egyenletes vonalat húzni, mert folyamatosan vissza kell mennem javítgatni. Na jó! Hát ebből jó sehogy nem lesz már, úgy érzem. Ó, no! Na jó, ez egyre nagyobb katasztrófa, konkrétan. El is maszatoltam, úgyhogy hurrá! Mivel nem megyek sehova, így ezt most nem fogom kiavítani. Ez az az ujjam, amivel hozzányúltam a szememhez. Fog. Nagyon. Teszek fel egy kis szempillaspirált. És akkor jöhet a következő lépés, amit nem is tudom, hogy hogy fogok igazából csinálni. Az első az biztos, hogy ez lesz, amit kipróbálunk, a highlighter és bronzer duo, viszont, vagy hát kontúr, nem tudom mennyire látjátok, de ez rendesen csillog. Nem látszik túlságosan. Hú! Oké. Akkor előveszem a kis Sephora 56-os kis kontúr ecsetemet, és megpróbáljuk ezzel először. Igen. Olyan illata van, ilyen, úristen, van egy parfüm, aminek ilyen illata van, és most tudjátok, az ilyen idősebb nénik használják. 600 forint egyébként, Quis Cosmetics Duo Highlighter Compact.
Meglepően jól pigmentált. Csak kár, hogy csillog. És egyébként meglepő, mert ahhoz képest, hogy milyen világos ez a szín, tetszik. Nem feltétlen bánom, hogy ilyen színű, de ha már itt van, akkor ebből a pirosítóból egy icuri-picuri, amit ugye én szerettem volna kontúrnak venni, 550 forintos Mace Cosmetics 08-as pirosító árnyalat. Egy nagyon-nagyon-nagyon picit ide fogok tenni, csak abban a részbe, ahol tényleg az árnyékot szeretném, hogy legyen. Felesleget le is söpröm róla. Így élőben nekem ez túl pirosas. Túl. Viszont kamerán amúgy tetszik. De megyek tovább, és ugyanez Mace Cosmetics pirosító 04, és az előzőből, ahogy láttam, egy az, hogy nagyon hullik, kettő, hogy nagyon pigmentált. Ez egy nagyon szép szín, úgyhogy remélem, hogy jó lesz, csak nagyon óvatosan feltapogatom. És ez viszont teljesen matt, hála az égnek. Ez viszont nagyon tetszik. Imádom ezt a színt. Jézus! Úristen, milyen ráncos a homlokom. Te jó ég! De a pirosítónak nagyon-nagyon szép színe van. Oké, és mivel nem hoztam rendes highlighter ecsetet, így a 90-es vagy 06-os, nem tudom, Sephora-s ecsetemmel fogom felvinni. Quiz Cosmetics. Ja, ezt az előbb már elmondtam, Duo Highlighterből a highlighter. Aha. Ebbe a highlighterbe van egy nagyon kevés fényvisszaverő cucc is, viszont nagyon-nagyon sok csillám van. Tehát ez nem visszaveri a fényt, hanem rendesen csillog. És akkor, ha az arcunk már készen van, Lady N Lip Liner Waterproof Sky Contour Ceruza 4-es színben. Ez viszont nagyon remélem, hogy jó lesz, mert elájultam a színétől, imádom az ilyen színeket. Ha-ho! Két dolog. Először is nem a legszebb szájceruza felvitelem, másodszor pedig sötétebb, mint amire számítottam, és az után, hogy egy kicsit felmelegedett így a számon és megpuhult, és ezt biztosan fogom is használni, viszont egészen addig, amíg nem puhult fel, addig nagyon kemény volt, és nagyon nehezen tudtam vele körbehúzni a számat. És az utolsó dolog az pedig egy szájfény, Ingrid Cosmetics 600 forint. Ó, de jó az illata. És valami elképesztő rózsaszín. Nagyon megtetszett ez a szín, úgyhogy ezt mindenképp ki akartam próbálni. Nagyon rágó gumi illata van. Jézus, nagyon erős. Na, így néz ki a kész sminkem. Összességében véve egyébként nem bánom ezt a vásárlást. Van nyilván, ami nem tetszik, de összességében szerintem tök jó. Ez biztos, hogy mostantól helyet kap a mindennapi sminkrutinomba, mert ez az a szín pirosítóba, amit a legjobban imádok, úgyhogy ezt szerintem használni fogom most egy darabig. Megpróbálok csinálni egy olyan sminket majd, ahol ezt is ki tudom próbálni egy kicsit jobban. Ez tetszik, viszont ez a kettő, ez határozottan nem. Ez biztosan. De ezt is még le fogom tesztelni, mert a kezemen úgy érzem, hogy az egy kicsit jobban megszáradt, úgyhogy azt is ki fogom még egyszer próbálni.
Ezt vészhelyzet esetére megtartom, de egyébként nem. A szájceruzát már mondtam, hogy tetszik, és ez a szájfény pedig egyáltalán nem ragad, nagyon szép színe van, iszonyatosan erős illata, amit nem annyira szeretek, viszont a színe nagyon tetszik, úgyhogy én úgy gondolom, hogy ez egy jó kör volt. Ezt határozottan nem szeretem, nagyon nem, de azért azt is ki fogom még egyszer próbálni. Úgyhogy kész a sminkem, habár sehova nem megyek, hanem ezt a videót fogom nektek vágni, de készen van, itt van mellettem még mindig a kis YouTube díjacskám. Nagyon szépen köszönöm nektek még egyszer tényleg, hogy itt vagytok velem és szerettek, és azt is köszönöm, hogy itt voltatok velem ebbe a videóba. Úgyhogy ha tetszett ez a videó, akkor dobjatok rá egy hatalmas lájkot, a YouTube díjon fellelkesülve iratkozzatok fel, hogyha még nem vagytok, nyomjátok be a kis csengőikont, hogy mindig kapjatok értesítést, hogyha töltöm fel nektek az új videókat. És én még egyszer nagyon-nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltatok velem, a következő videómban találkozunk, sziasztok!